Ebben az előadásban a könyvelési vagy könyvhitelesség vizsgálattal fogunk foglalkozni, úgy általánosságban és a K5 szoftver segítségével bemutatva is meg fogjuk ezt tenni. Elsőként kigyűjtöttem pár érdekes összefüggést ezzel a fajta vizsgálattal kapcsolatban. Van egy cikk a Vancouver Sun nevű újságtól, ahol azzal foglalkoznak, hogy a kanadai adóhivatal bevezette a Benford vizsgálatot a különböző könyvek elemzéséhez. Ugye ennek az a következménye, hogyha a kanadai adóhivatal úgy látja, vagy úgy érzékeli, hogy a valamelyik vállalatnak a könyvelési adatai nem követik a Benford eloszlást, akkor ugye egy adóellenőrt küld ki ez a vállalathoz, mert nagy valószínűséggel feltételezhető, hogy itt valami nem stimmel, kozmetikázták az adatokat. Azt a területet, ami ezzel a fajta Benford elemzéssel foglalkozik, azt idegen nyelven forensic accountingnak hívjuk. Ezt úgy lehetne lefordítani legjobban talán, hogy törvényszéki könyvvizsgálat. Ha valaki rákeres interneten a forensic accounting kurszóra, rengeteg találatot fog hozni neki a számítógépe. Ennek egy egész könyvtárnyi irodalma van, hogy a hatósági könyvvizsgálat hogyan működik, aminek a legfőbb eszköze a Benford eloszlás. Magyarországon az annyira nem elterjedt vizsgálati módszer, bár az utóbbi időben kezdenek megjelenni a különböző Benford elemző motorok. A görög válságot a brit tudósok, az Indexen van erről egy remek cikk, ugye prediktív módon elő tudták jelezni. Tehát ők érzékelték azt, hogy valami nem stimmel a görög pénzügyi adatokkal, tehát ők vélelmezték, hogy ezeket az adatokat kozmetikázhatták. Nem figyelt rájuk sajnos senki abba az időbe, ugye, így viszont bekövetkezett ez a szerencsétlen állapot. A US IRS, az amerikai adóhivatal pedig törvényszéki bizonyítékként fogadja el a Benford eloszlást. Tehát, hogy az adatok nem követnek a Benford eloszlást, akkor náluk törvényszéki bizonyíték az, hogy valószínűleg kozmetikázták a könyvadatokat. A világ legtöbb országában, hogyha valamelyik vállalatnak a könyvadatai nem követik a Benford eloszlást, akkor az a vállalat jó eséllyel számíthat egy adó ellenőrzésre. Hogyan fedezte fel Benford ezt az eloszlást? Benford a 19. században a GE-nél, a General Electricnél dolgozott, és a logaritmust kutatta. Ugye, miért kutatta Benford a logaritmust, vagy miért kutatták abban az időben rengetegen a logaritmust? Ennek az oka, hogy abban az időben ugye logarlétszer végeztek számításokat, nem állt rendelkezésre elektronikus számítógép, vagy mechanikus számítógép se annyira, illetve hát mechanikus számítógép rendelkezésre állt. A logarlészeti számítógépnek hívták egyébként a 18-19. 20. században. Logarlétszer végeztek műveleteket, ugye, ezért különösen izgalmas volt az, hogy hogyan lehet még jobb számításokat végezni logarlétszer, ezért nagyon sokan kutatták a logaritmust is, annak a tulajdonságait, működését. A logaritmus egyébként egy zseniális emberi találmány, a legtöbb számítást, amit számítógéppel el lehet végezni, ezt logaritmussal is el lehet végezni. Érdekességként beraktam egy képernyőképet itt jobb oldalt. Ez a Smithsonian Múzeumban található legendás N600-as logaritmus, ami az Apollo 13 fedélzetén járt. Az Apollo űrprogramban valaki nézi a rádióforgalmazást, vagy ezzel kapcsolatos könyveket olvas, hogy gyakran hallja, hogy azt mondják az űrhajósok a toronynak, vagy az irányítóközpontnak, hogy kérem ellenőrizze a számításaimat. Ugye ez azt jelenti, hogy logarlétszer számoltak a fedélzeten, sőt a logarlétszert egyébként backup computernek is hívták. Tehát amikor az Apollo 13 azt mondta a rádióforgalomban, hogy átállok a backup computerre, akkor senki ne arra gondoljon, hogy ő egy másik számítógépet indított el, itt arról volt szó, hogy elővette a logarlétszert a zsebéből, és ezzel végezte a számításokat. Az volt az oka, hogy abban az időben a számítógépek rendkívül megbízhatatlanak voltak, hiszen nagyon sok alkatrészben, nagyon sok egyedi elektroncsőből álltak, és ezért a meghibásodási valószínűség, ugye ez a megbízhatóság elméletnek egy része, amiről majd egy másik előadás fog készülni, rendkívül sok alkatrészből álló berendezés, rendkívül megbízhatatlan is volt. Rendszeresen tönkrementek elektroncsövek, és ennek az lett a következménye, hogy a számítások pontatlanná váltak, ezért izgalmas volt mindig, hogy jól számolt-e a számológép, illetve ha gyorsan kellett számolni, a bonyolult programozhatóság miatt elővették a logarlétszert. Tehát Benford a logaritmust vizsgálta, a logaritmust elemezte, és így vette észre ezt az eloszlást, amit ugye róla neveztek el, és a későbbiekben húzták ezt a pénzügyi adatokra. Vizsgáljuk meg kicsit közelebbről ezt a Benford eloszlást, vagy Benford törvényt. Benford egy fizikus volt, aki a GE-nél, a General Electricnél dolgozott, és logaritmus kutatásokat végzett a vállalatnál. Ő állította föl először ezt a törvényt, vagy modellt. Ez a törvény úgy néz ki, azt mondja ki, hogy számadatoknál bizonyos esetekben
A számadatok első számjegye a legnagyobb valószínűséggel 1-jel fog kezdődni, ez 30-valahány %. Utána ugye jön a 2, tehát a 2-vel kezdődő számoknak a valószínűsége, ez egy meghatározott százalék, és láthatjuk a többi számadatnak is az előfordulási valószínűséget a mintába. Hogyha egy mintába az adatok nem ezt az előfordulást követik, tehát mondjuk a 3-assal kezdődő számoknak az aránya nagyobb, mint a Benford által meghatározott elméleti érték, akkor az azt jelenti, hogy eltér az adott eloszlás a Benford eloszlástól, vagy az adott minta eltér a Benford eloszlástól. Hol alkalmazható ez a fajta vizsgálat? Ugye pénzügyi könyvelési tételek a tipikus felhasználási területe. Itt a számla adatokat visszük föl, tehát a számlán szereplő összegeket. Az előjel nem számít, tehát lehet bevétel is, meg kiadás is. Egész egyszerűen fölvisszük ezeket az értékeket, és megvizsgáljuk, hogy illeszhető-e rá egy Benford eloszlás. Raktári könyvek tételmozgásának elemzése. A raktári bevételezések és kiadások közötti eltérések remekül modellezhetőek Benford eloszlásra. Ezek is valamiért követik ezeket az eloszlásokat. Tehát a folyók hosszúságára is igaz, ugye ezt később vették észre, ez egy fizikai jelenség, de a folyók hossza is a Benford eloszlást követi nagy általánosságban. A Benford eloszlás emberek esetén pszichológiai modell, igazából senki nem érti, miért követik a számadatok vagy a raktári tételek a Benford eloszlást. Mire alkalmazható a Benford eloszlás? Elsősorban manuális emberi korrekciók detektálása nagy adathalmazokon, minél több adatunk van, hogy annál könnyebb, vagy annál jobban, annál biztosabban tudjuk meghatározni, hogy korrekció történt-e az adathalmazon. Hogyha valaki olyannal találkozik, hogy egy adathalmaz vagy adasszekvencia nem követi a Benford eloszlást, holott valószínűleg követnie kéne, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy ez biztos, hogy valamilyen korrekció történt. Például legnagyobb jó indulatot feltételezem, hogy a könyvelő elgépelte az adott számlán szereplő összeget. Ugye ennél rosszabb indulatú példákat is lehetne hozni, ezt most nem teszem meg. Nem biztos, hogy ezt jelenti, hogy ez történt. Azt jelenti, hogy nagy valószínűséggel ott lehet valami. Érdemes lenne utána járni, kinyomozni, mi történhetett. Hogy hogyan lehet ezt hatékonyan kinyomozni, arról a jövőben fogunk egy példát látni. Nézzük meg, hogy hogyan működik ez a gyakorlatban, hogyan tudunk gyakorlatban Benford eloszlásokat vizsgálni, vagy ilyen elemzéseket végezni. A K5 ESUS szoftverben, a business modulon belül kiválasztjuk a Financial Data Reliability Analysis-t, kapunk egy beviteli felületet. A K5 ESUS szoftver esetén az elnevezésekkel mindig bajba vagyunk, mert általában valaki tanul egy ilyen modellt, vagy matematikai összefüggést, akkor azt valaminek kapcsán tanulja. És nem szokták tovább gondolni, mi minden másra lehetne még ezt a modellt használni, vagy mi minden másra lehetne még alkalmazni. Sajnos ezekben az előadásokban az idő szűke miatt nem mindig tudunk belemenni, hogy mennyi mindenre lehetnek jók ezek a modellek. Némi kreativitással mindig tovább lehet gondolni, hogy mi az, ahol ez még alkalmazható lenne. Ezen a felületen háromféleképpen tudjuk fölvinni az adatokat. Nézzük a manuális adatfelvitelt, az add variable nyomogommal tudok változót fölvinni. Vigyünk föl változókat. Mondjuk számladatokat vizsgáltunk, és 3 költséghelyet néztünk. Az egyik a költséghely 1, a másik a költséghely 2, és a harmadik a költséghely 3. Megfigyeléseket is föl tudunk vinni. Ahány megfigyelésünk van, annyit viszünk föl, ezt későbbiekben is lehet természetesen módosítani. A költséghely 1 esetén 12 millió forint bevétel volt az egyik számlán, a másik számlán 13 millió, 15 millió, mondjuk 2,1 millió, 500 000, és így tovább. Ha ugye kiadás volt, akkor negatívval kezdem, 1,2 milliós kiadás jelentkezett, a következő számla egy 3 milliós kiadásról szól, a következő számla egy 5 milliós bevételről szól, a következő számla egy 7,2 milliós bevétel, és így tovább. Tehát folytatólagosan viszem fel az adatokat, annál a változónál, amit elemezni szeretnék. Ha változót kijelölöm, akkor a Remove Selected Variable nyomogommal tudom törölni, illetve hogyha a megfigyelést bejelölöm, akkor a Remove Selected Observation-nel tudom kijelölni. Lehetőség van az adatokat lehívni a adatbázisból, ez egy egységes felületen keresztül történik, meg lehet fogalmazni egy adatbázis lekedésre, be lehet tölteni. Az adatbázis lekedésnek ugyanúgy kell kinéznie mindennek a felületnek, tehát annyi oszlopot kell tartalmazni, ahány változót nézünk. Hány változót lehet nézni? Sokszor érdemes szétszedni az adatokat több változóra. Mondok egy példát, ha ugye könyvelést nézünk, érdemes szétszedni költséghelyekre. Látni fogjuk, mi ennek a hozadéka.
hogy miért érdemes ezt tenni. Vagy ha anyagkönyvelést nézünk, tehát mennyiségeket, ugye ebben az esetben ezekben az oszlopokra a mennyiségeket viszünk föl. Tehát itt volt egy 12-es anyagbevétel, 13 darabos anyagbevétel, 15-ös anyagbevétel, 2,3 mondjuk méteres adatbevétel, volt egy 1,2-es anyagkiadás, tehát itt ebben az esetben ugye nem a számlán szereplő számokat visszük föl sorba, hanem a anyagkönyvelési tételmennyiségeket visszük fel egymás után. Az, hogy mi volt, ez az nem számít, vagy hogy mennyi volt, hogy pusztán a számoknak a tulajdonságait, számoknak a viselkedését fogjuk megnézni. Az OpenFile nyomógombbal be tudunk tölteni fájlt, a rendszer támogatja a saját formátumát, illetve más formátumokat is, nyilván elvégzi automatikusan a konverziókat. Tehát, hogyha mondjuk valaki egy klaszterelemzést végzett, elmenti a klaszterelemzést, majd betölti a adatmegbízhatóság modellbe, akkor a rendszer automatikusan elvégzi a köztes konverziókat. Lehet szöveges fájlt megnyitni. A szöveges fájlnak ugyanúgy kell kinéznie, mint az oszlopnak. Tehát nézzünk egy példát, ez ugye a mérés egy adatok. Ez egy oszlopos fájl, tehát itt is egy oszlop fog látszódni. Ha megnyitom ezt a fájlt, mondjuk ez a fájl tartalmazza a számlákon szereplő adatokat. Ugye valamilyen rendszerből kiexportáltuk, itt több oszlop is lehet, tab delimitereddel elválasztva, a legtöbb táblázatkezelő rendszer támogatja ezt a fajta formátumot, tehát ki lehet menteni általában a Save As nyomógombbal ebbe a formátumba az adatokat. És itt a fejlészre és ez a 2.1-es verziótól elérhető a többi modellnél is. Kétszer ráklikkelek, meg tudom változtatni a nevét. Nevezzük el ezt költséghely, mondjuk 1-nek. Akkor a rendszer átírja, hogy költséghely 1. Nézzünk egy fájlt. Betöltök egy saját formátumot. Itt látható, hogy itt nullák vannak az A2 A4-nél. Ez nem biztos, hogy nekünk jó lesz. Betöltök egy egyéb formátumot. Mondjuk itt nézzük meg, hogy könyvelést végeztek, és 3 költséghelyen végezték, a 10, a K1 költséghelyen, a K2 költséghelyen, és a K3 költséghelyen. Ugye ezek az adatok vannak, ezek a számladatok szerepelnek ezeken a költséghelyeken. A megadott konfidencia szint mellett, ez 95%-on általában érdemes itt tartani. Egyszer majd csinálunk egy statisztika nagy előadást is, ahol igyekszem ezeket részletesen elmagyarázni, hogy mit jelentenek ezek a konfidencia szintek. A nyomok egy Execute Financial Data Reliability Analysis nyomogat, bejön egy felület, ahol azt látjuk, hogy a K1 költséghely esetén azt, hogy az adatok benfordalást követnek, elfogadott. A K2 esetén szintén elfogadott, a K3 esetén elutasított. Nézzük meg, miről szól a benfordalászlás. Benford azt mondta, hogy a számadatokban a számoknak az első legbalra lévő helyi értéke nek a valószínűségei meghatározott függvény szerint fordul elő a mintában. Itt látható, hogy az egyes számnak 30%-os valószínűséggel kéne előfordulni, a kettesnek 10-valahány százalékos valószínűséggel, és így tovább. Ugye a piros pedig a mintában szereplő valós adatokra vonatkozik. Itt láthatjuk, hogy a mintában ugye kicsit hasonlít a minta a Benford eloszláshoz. Miért fogadta el a rendszer ebbe az esetbe, pedig hát nagyon nem úgy néz ki, mint ez. Ennek az ok, hogy kevés adat van. Itt láthatjuk azt, hogy a orders of magnitude, tehát a helyi értékek száma ebben a mintában 2, és hát nincs túl sok adat, ezért ennél a fajta vizsgálatnál a rendszer ilyenkor megengedőbb. Tehát kicsi adatnál az is elképzelhető, hogy akár Benford eloszlást mutat. Ugye minél több adatunk van, annál szigorúbbá válik a rendszer. Van egy harmadik, ahol nem fogadta el. Lehet látni itt a 3-as szám, tehát a 3-assal kezdődő számok kiugróan nagy valószínűséggel fordulnak elő, tehát itt ebben az esetben ilyen kevés mintával is már nagy biztonsággal meg lehet állapítani, hogy ez nem követi a Benford eloszlást. Miért nem tudok én most önöknek valós adatokat mutatni? Ugye ennek az oka, ha valós adatokat mutatnék, akkor valós vállalatoktól, akkor üzleti titkot sértenék. Ha ezeket az adatokat kézzel próbálnám olyan állapotba hozni, hogy ne lehessen visszakövetni a valódi értékeket, szaknyelven ezt úgy mondjuk, hogy maszkolnám az adatokat, akkor ugye hát az lenne, hogy kiderülne, hogy én ezt korrigáltam, hiszen pont azt akarjuk bebizonyítani, hogy az adatok nincsenek korrigálva, tehát ez megint nem egy járható út. Így kénytelen vagyok önöknek ilyen kitalált mintafeladatokat bemutatni. Ugye kevés mintaelemszámnál az illeszkedés általában jobban elfogadott, úgyhogy érdemes, hogyha valaki ilyen bemutatást szeretne csinálni, kevés adattal kezdeni ezt a vizsgálatot, viszont nagyobb valószínűséggel fogja a rendszer ezeket az eloszlásokat elfogadni. Van egy distance from critical value, az azt jelenti, hogy a távolság jelen esetben 29,17 a kritikus értéktől. Minél nagyobb ez a szám, annál inkább igaz az elfogadás vagy az elutasítás. Ugye, hogyha ez nulla közeli érték lenne, vagy mondjuk 1, az azt jelenti, hogy hát eléggé határon van az, hogy elfogadjuk, hogy Benford eloszlást folytat, vagy nem. Nézzük meg ezt, hogy néz ki a gyakorlatban. Ugye itt 3 költséghely van, K1, K2 és K3. A K1, K2 remekül követi a Benford eloszlást, nincs semmi gond. A K3-nál viszont problémák vannak. Tehát, hogyha ezek
Számlaértékek, számlaadatok, az azt jelenti, hogy elképzelhető, hogy manuálisan korrigálták itt a számlákat, tehát a könyvek nem egyeznek a valós számlaértékekkel, vagy a valós számlaértékekkel próbált valaki trükközni. Ha megnézzük, akkor látjuk, hogy a 3-as szám kiúrik. Tehát azokat a számlákat érdemes megvizsgálni, vagy azokat a raktári mennyiségeket, amik 3-as számmal kezdődnek. Teljesen mindegy, hogy kiadás, bevételezés, vagy bevétel, vagy kiadásként jelentkezik, tehát mind a pénzügyi, mind másik megközelítésben ez igaz. Tehát érdemes oda menni a 3-as költséghely számláihoz, és megnézni a 3-assal kezdődő számlákat, hogy mi lehet mögöttük. Ezt a Benford elosztást sok minden másra is lehet használni. Ilyenek például a szociológiai vizsgálatok, ennek a tudományos marketingben van különösen nagy szerepe. Például az újság megrendelés állománya, a Reader's Digest csinált egy ilyen felmérést még régebben, remekül követi a Benford elosztást. És ahogy nézték ezeket a különböző szociológiai adatokat, azt vették észre, hogy ezek a szociológiai adatok általában követik a Benford elosztást. Ez nem minden esetben igaz, érdemes megnézni, mondjuk szétszedni 6-7 részre egy vállalati eladás halmazt, ugye az eladási számok szerepelnek, és megnézni, hogyha mondjuk a 6-7-8 részből mondjuk 7 szétszedett rész esetén, tehát mondjuk 7 értékesítési terület esetén követi a Benford elosztást. A 8. esetén nem, akkor érdemes megnézni, mi történt a 8. területen, ugye, a 8. értékesítési mezőben. A modellnél, ha az Actions-ra nyílra klikkelek, mint majdnem minden esetben, itt van egy Show Text Report jelentés, itt ugyanazt láthatjuk szövegesen, ezt ki tudjuk másolni vágólapra. Táblázatkezelő vagy szövegszerkesztő programba utána egyszerűen beilleszthető, és akár tovább küldhető, vagy tovább feldolgozható az adat. A Benford eloszlás kapcsán ugye meg tudjuk állapítani, hogyha valahol valami nem stimmel, tehát például, hogyha raktári leltárt szeretnénk kezdeményezni, évközbeni leltárt, vagy nem hagyományos, különös okok miatt szeretnék leltározni, akkor érdemes a területenként, vagy akár raktárosonként megvizsgálni a bevételezett mennyiségeket, és akinél azt találjuk, hogy nem Benford eloszlást követnek a raktári adatok, ott érdemes kezdeményezni egy ilyen extraordinary leltározást, hiszen elképzelhető, hogy ott valami nem egészen stimmel, valami kis probléma lehet. Erre használható elsősorban a Benford eloszlás, illetve a Benford törvény. Remélem, hogy érthetően sikerült előadni. Köszönöm szépen a figyelmüket, viszontlátásra!